Nagy szeretettel köszöntünk mindenkit itt a Hogyan Készültben. Itt vagyunk mai napon Ákossal, a Hirsch EPS gyárjában. És hol kezdjük? Hol indulnak a folyamatok? Hát akkor menjünk, ahol a varázslat kezdődik, menjünk az előhabosítóba. Jó. Akkor kezdjük az elejétől, hogy hol vagyunk most? Jó, ez az előhabosító rész. Ilyen nagy dobozokba érkezik be az alapanyag, ami bekerül ebbe a berendezésbe, vagyis hogy az alapanyagot nevezzük granulátumnak, belemegy ebbe a gépbe, ahol gőz segítségével megtörténik az előhabosítás, és bizonyos előre meghatározott paraméterek alapján bizonyos méretűre földúzzasztjuk ezeket a granulátum részecskéket. Ugye a gőz, ugye ez most éppen most nem történik előhabosítás, de a gőz hatására és a meleg hatására ugye ezek a benne levő pentán kitágul, és gyakorlatilag széjjel nagyobbra szétnyomja a falait a granulátumnak, és lesz belőle egy nagyobb méretű előhabosított alapanyag. Jó? Innen az előhabosítóból kikerül a nagy silókba, a motyó. Jó, ez az egyik silóterül. Tehát az előhabosítóból ide kerül be a termék pihentetésre, vagy nevezzük érlelésre, és akkor innen szivattyúzzuk direktbe a gépekbe. Ezt meg szabad fogni? Meg persze, nem bánt. Hát ugye minden egyes, ez egy 120 köbméteres siló, tehát ebben, hogyha tele van, már pedig most úgy látom, hogy eléggé tele van, 120 köbméter. Egy darabban. Egy ilyen zsákban, vagy egy ilyen, ez a siló, ugye ez egy ilyen nem merev falu siló. Aha, na igen. Hát ez üres. Hogy lehet ez, hogy üres? Most még sincs csúcskapacitás. Hát nem, hát ugye ez az egyik silóterünk több van, tehát ugye egy gyár nem dolgozhat úgy, hogy nincsenek tartalékok a rendszerben. Tehát háromféle különböző EPS alapanyagot használunk, úgy Sárváron. Szerintem összességében van egy 8-10 féle alapanyagunk, amit használunk. Akkor itt tulajdonképpen itt csak EPS gyártunk. Csak az EPS, ami csak például a tévének a csomagolásához. TV, hűtőszekrény, bármiféle csomagolásokat gyártunk, úgyhogy itt az történik. Na igen, és ami ott elkészül, az hova kerül át? És akkor itt a csőrendszeren keresztül érkezik be a gépekhez. Minden cső vezet egy géphez. No, és ott vannak benne a szerszámok, a nagy alumínium lapok. Ugye minden egyes darabhoz külön szerszám van, vagy típushoz külön szerszám van. Ilyenkor összezár a szerszámnak a két oldala, belekerül az alapanyag, gőz, nagy nyomáson beleérkezik, és akkor ennek hatására ugye az anyag megduzzad és kitölti a szerszám belsejét. Amikor a megfelelő idő eltelt, tehát ezt ciklusidőnek hívjuk, amíg a gépbe fölhabosodik az anyag és eléri a megfelelő szilárdságot, akkor ugyanúgy szétnyit a gép, és kipotyog belőle a termék. Gyakorlatilag a kollégák meg elviszik.
Most itt állunk egy forma előtt, ami a gépekbe megy, és ezek a formák határozzák meg az egyes LPS dobozoknak az alakját. És ez egy két részből mennyibe álló kerül egy szerszám. körülbelül? Hát ez mérettől, meg bonyolultságtól függően, de mondjuk 10.000 és 50.000 euró között van egy ilyen darab. Ugye az alumíniumból készül, nem látjuk, mert nincs szétnyitva a szerszám, de ugye ez egy bonyolult geometriát takar maga mögött ez az alumínium lap. Bonyolult hűtő, gőzölési rendszerrel az egész. Úgyhogy hát ez ezért kell Hogy működik? Ezeken megy be a levegő és ott az anyag? Nem, ezek a kilökő rudak gyakorlatilag. És akkor ez egy ilyen szuszpenziós mechanizmus, vagy hogyan kell ezt elképzelni? Tehát ez egy rugó, vagy mi? Ez egy rugó, ez nyomja ki az anyagot belőle. Tehát amikor szétnyit a szerszám, akkor ez a fele neki feszül a hátlapjának a gépnek, és kinyomja magából a szerszámot. Segít kinyomni, mert levegővel is nyomjuk ki. Ezt a fajta terméket akkor éri megcsinálni, hogyha nagy széria számba rendeljük. Tehát ha mondjuk éves szinten, vagy egy egyszerű pár száz darabos megrendelésed van, akkor nem érdemes ebből az anyagból készíteni. Tehát akkor meg kell keresni az alternatívát. Az EPS-t azért jellemzően nagy széria számú termékeknél használják csomagolásra. Ezek nem egyforma gépek. Többféle gép van, többféle méret. A méretét úgy határozzuk meg, hogy mekkora az a befoglaló méret, amekkora szerszámot rá föl tudunk helyezni. Tehát itt a 800 mm-esről a 2200 mm-es befoglaló méretig vannak különböző gépeink. Úgyhogy ezáltal elég széles spektrumot tudunk fedni az EPS gyártásmentes. És akkor ezek csak arra kellenek, hogy magát az EPS-t elszállítsátok a vevőbe? Hát van olyan vevőnk, aki nem, ez már előszerelt, tehát ez már a végfelhasználói csomagolásnak lesz a része gyakorlatilag. Ezt mi előszerelt huboknak hívjuk, ahova belehelyezzük az EPS-t, és így egységként kerül be a végső csomagolásba. Igen. A szép színes nyomtatott dobozba. Van, hogy a nyomtatást is kivégzik? Nem, mi nem csináljuk. Itt ilyen ítéletidőben is megy a munka. Milyen munkaidővel dolgoznak az alkalmazottak? Normál esetben 5 napos 3 műszakos munkarendben dolgozunk. Csúcsidőszakban 6 napos munkarendünk van, ugyanúgy 3 műszakban. Jó, itt vannak a külső raktáraink. Jó, tehát itt vannak összekészítve beszállításra az alapanyagok. Száradnak, pihennek. Ugye a gőz miatt ezek nedvesen kerülnek ki a gépből. Úgyhogy kell egy bizonyos várakozási idő, mielőtt Ezeket végleges. meg lehet fogni esetleg? Meg, ezek nem fáj nekik. Nyugodtan. Ugye miután ezek kiszáradtak és elvesztek, ugye folyamatosan monitorozzuk a nedvesség tartalmát a haboknak, és amikor kiszáradt annyira, akkor kerül a végleges csomagolásba. Stretch fóliázzuk, és akkor úgy kerül be. És akkor ezek például kerülnek egy TV tárolására? Hát TV csomagolására. Igen. Itt nálunk a gyárban 0% olyan hulladék keletkezik, EPS hulladék keletkezik, ami innen elhagyná a gyárat újrahasznosítás nélkül. És akkor miért csak 5%-os például ezeknél az újrahasznosításnál? Hát ugye az újrahasznosításnak ugye a legnagyobb problémája az, hogy nagyon sokba kerül. Ennek nagyon drága a hasznosítása, és nem olcsó az újrahasznosítási folyamat se. Ez többszörösébe kerül az újrahasznosított alapanyag, mint a vadi új alapanyag. Tehát ami kikerül a gyártó gyárából, mint alapanyag, az jelentősen olcsóbb, mint az újrahasznosított alapanyag. És akkor jelen pillanatban még a vevők se, tehát a nagy felhasználók sincsenek azon a környezettudatossági szinten, ahol azt mondanák, hogy hajlandók meghozni az áldozatot, hogy a csomagolásuk most konkrét számuk nélkül ne x forintba kerüljön, hanem 2x-be, mert hogy újrahasznosított anyagból készül. És szerintem a végfelhasználók, azaz mi vevők se vagyunk hajlandóak egy ilyen EPS anyagért kétszer annyit fizetni, mert újrahasznosítottból van. Tehát
nyilván itt nagyon sok munka van a gyártóknak is, feldolgozóknak is, és a fogyasztóknak. Aha. És az minden esetben ilyen barnásabb Nem, színű? ezt mi színeztük meg, mert ennek a vevőnek ez volt a kérése, hogy jobban eladható, hogy hát, hogy ezt ő miért vásár. kérte, valószínűleg használ ugyanilyen csomagolást, újrahasznosított anyagból is, meg nem újrahasznosítottból is, és meg tudja kettőt. Tulajdonképpen nem tudom megmondani. újrahasznosítottnál egyáltalán nem látszódna. Nem, ugyanilyen fehér lenne alapból. És ez mesterségesen került beszínezésre. De ebből az anyagból, az újrahasznosított anyagból 100%-os sűrűséggel is tudnánk gyártani. És most lehet számolni, hogyha 20 köbméter, Én nem tudok ilyenekre. 20 kg 1 köbméter, akkor 100 tonna hány köbméter? Na, számoljátok. Mi a kérdés? 100 tonna, 1 köbméter. Nem. 100 tonna anyag van itt bent. Ja igen, és 1 köbméter 20 kiló. 20 kg, akkor hány köbméter anyag van itt bent? 100 tonna anyag Igen. és 20 köbméternyi hely. Nem. 20 kiló, 1 köbméter. Ez egy sima aránypár felállítása. 100 tonnát leosztjuk Skacok. a 20. Az, jó, 20 igen. kg, Akkor 5 köbméter. 20 kg, Az nagyon 1 kevés. tonna. Ezt ügyesen csináljátok meg, mert... Előre a kezük. Most számokkal állunk elő, hogy akkor mennyi terméket találhatunk itt egy raktárban Hát körülbelül, darabszámot vagy most nem fogunk összességében? megmondani, de azt hiszem, hogy azt számoltuk ki az előbb, hogy 5000 köbméternyi termék van itt bent a raktárainkban. Nem ebben, hanem az összes raktárunkban. Ja, a raktár befogadó képessége az viszonylag véges, úgyhogy sokkal többet nem tudunk bepakolni. Itt a munkahelyi balesetek mennyire gyakoriak? Nincsenek munkahelyek. Zéró. És most, de komolyan Persze. zéró, tehát nincsenek munkahelyek. Jó, nyilván az kivitelezhetetlen, hogy ne bücsöklődjön meg valakinek a bokája, vagy nem tudom én, otthoni baleseteit, gyakorlatilag munkai baleseteink nincsenek. Jó, itt az újrahasznosító részünk, ezért jöttünk ide ki a jeges medvék közé, mert az őrült, hát itt történik az újrahasznosítása a gépnek, vagy daráljuk, illetve ez egy kompaktálógép, ami kompaktálja, tehát összesűríti az anyagot, így összeraklapozzuk őket, és amikor egy kamionnink összegyűlik, akkor elszállítjuk újrahasznosításra. És akkor ezekkel utána mi történik, ami így látható? Tehát Hát ez így kijön a gépből, és utána... Ezt lecsomagoljuk, beszállítjuk az újrahasznosító gyárba, ott meg a megfelelő technológia alapján gyakorlatilag egy extrudálással újra alapanyagot készítenek belőle. Tehát újra granulátum lesz belőle, amit 100%-ban vissza lehet forgatni a termelésbe. Meg lehet fogni ezt? Tehát, hogy ebben messze szinte semmi levegő nincs ahhoz a termékhez képest, amit Hát, például használnak a vendégek. Gyakorlatilag 1.30 adára van préselve az anyag. Nagyon szépen köszönjük egyrészt a gyárlátogatást, másrészt kedves nézőinknek a figyelmet. Következő epizódunkkal érkezünk következő életünkbe, ha újra vezetői számvitelt tanulunk. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok.